kameravédelem. Akkor jó. Majd sima jobb, és 50 a balon. 50 a balon, majd sima jobb, és sima bal a balon marad. Sima bal a balon marad, majd jobb 233, vége korláthoz. Majd 50 a jobbon. 50 a jobbon, majd sima bal, vége ki. Sima bal, vége ki, majd sima bal. Sima bal, vége ki, majd sima bal, és 50. Majd sima jobb. 50, majd sima jobb, és 100 fel, majd lassító jobbról 3 soros. Majd bal 2 belül gumis, és jobb 3. Bal 2 belül gumis, és jobb 3. Jobb 3, majd bal 4 belül gumis hosszú, és át a sima jobb kigyorsítva. Át a sima jobb kigyorsítva, majd sima bal és 50 fel. Sima bal és 50 fel, majd sima jobb horizontba lesz a sima bal. Majd 200 lefele, és sima bal fékes. Sima bal fékes, mert jobb 4 felkiáltójeles belülgumis. Jobb 4 felkiáltójeles belülgumis, majd sima bal a balon, és át a dobába. Sima bal a balon, majd át a dobába, és jobb 2 ront. Jobb 2 ront, majd bal 2. Bal 2, majd sima jobb. Majd sima jobb, és bal 12. Bal 12. Majd sima jobb dobál. Sima jobb dobál, és bal 21 belülgumis. Majd sima bal. Majd sima jobb belülgumis, és 20 a balon. Majd sima jobb belülgumis, és sima bal fékes, mert lassító jobbról 3 soros. Majd sima jobb belülgumis. Sima jobb belülgumis, majd bal 3, vége ki. Majd 50 a balon, és jobb 33. Jobb 33, majd 100 a horizont a balon. Majd jobb egy sarastő. Bele kellett nyúlnom. Ja, láttam. Jobb egy sarastő, majd 100 le, és bal 23, vége ki, belülgumis. Majd 50 fel a balon, és bukkan után lesz a jobb 2 felkiáltójeles csúszik. Bukkan után lesz a jobb 2 felkiáltójeles csúszik, és 50. Majd bal 32 belülgumis, vége ki, és 50 a balon. 50 a balon, majd sima jobb belülgumis, majd 100 a balon, és jobb 3 belülgumis. Majd bal 3 bukkan után, vége ki. A kurva anyja! Bal 3 bukkan. Majd 50, és végig vigyázós. Majd sima bal fék. Sima bal fék, mert bal 4. Mert bal 4. És jobb 4 vége ki, felkiáltójeles. Jobb 4 vége ki, felkiáltójeles, majd jobb 33 bekötőtől kigyorsít. Jobb 33 bekötőtől kigyorsít. Majd sima bal hosszú. Majd sima bal hosszú, és sima jobb. Sima jobb, majd 100. Majd sima jobb fék, mert bal 5. Bal 5. Azt a kurva mekkora mentés volt, és sima jobb! Eci! Ez kurva jó volt! Sima jobb, és 50! De
majd bal 2 és bal 3 rontott. határon volt. Bal 2 és bal 3 rontott. Majd 50. Majd 50 és jobb 33-től Sarastől vége ki. Majd bal 32 és 50 a balon. Majd jobb 322 és szél. Geci! Hát ezen beszartam. Vége. Hülye vagy? Jó van, lejöttünk. Tudtam, hogy ez meg lesz. Hallod? Hát nem lesz, nézzél, 5 perc alatt beszarok.